Just to follow up with the checking skills here, we were talking about the body contact and when is the right moment, the right appropriate time to at least give kids brief information regarding this. And we all agree that it happens soon as they start playing hockey, and that's age 7, 8. It will come natural. So body contact here is a very good sample about a drill you can use, but it also happened in the game because every time there is a battle for the puck, a fight for the puck, players skating to gain good positions, it's something similar to this happens. Ja, múltkori alkalommal is beszéltünk arról, hogy mikor is kell elkezdeni ezt a testjátékot oktatni, tanítani, meg állapodtunk nagyjából abban, hogy amikor elkezdik a jégkorongot, igazából megjelenik a testjáték. Itt látszik egy jó példa arra, hogy ugye mi is történik egy mérkőzésen, rengeteg párharc van. Okay. So let's watch together this clip. So we could see that, you know, players are skating. They use their skating skill to gain good position so they can have the puck. And in the meantime, it occurs the body contact. And obviously some of the players which are not having good skating skills, they lose balance and they give up on these battles. Ugye a korcsonyázást használjuk arra, hogy olyan pozícióba, a helyzetbe hozzuk magunkat, hogy meg tudjuk szerezni a korongot, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon fontos része az, hogy ugye ezt meg tudjuk valósítani. Itt is látszott az, hogy azért ugye előbb a koronghoz, aki jobb helyzetbe tudott kerülni. And last session, we've been discussing about what's the main objective of checking, and obviously we all agree that it's not hitting people and get them and hurt them. It's about separating the opponent from the puck, gain possession of the puck. És nem bántani, nem fájdalmat akarunk okozni a másiknak, az ellenfélnek, hanem a korongot szeretnénk megszerezni. We were talking about the pyramid. We took as a model the Hockey Canada pyramid, player development, player checking development pyramid, but also the American model of how to teach checking skills. És ugye itt látni, ugye ezekről a múltkori alkalommal beszéltünk, itt látszik az a képzési, fejlesztési piramis, ahol jelzi azt, hogy melyik korosztályban ugye milyen munka javasolt. And as you can see here, teaching skating agility and then positioning and then stick check starts already when they are 7 and 8 years old. Látjátok, 7-8 éves korban már elérünk oda, hogy az ütőt kell tudni használni korongszerzésre, arra, hogy le tudja szerelni a másikat, amellett ugye, hogy már helyezkedik és korcsázásra és mozgékonyságra is ugye képes. So as you can see here, we have the full package starting with age 7-8, which includes skating, includes angling or other positioning skills, but also stick checks, obviously body contact. És ugye a korcsázó képességek fontosak, az, hogy helyezkedés szempontjából mellé tudjon kerülni a másiknak, tehát ívbe meg tudja támadni, valamilyen szinten terelni tudja a védő az ellenfelet, és ütőt tudja használni korongszerzésre. And the difference between this age and the other age levels is the amount of time that we spend on teaching different things. As we can see here, when they are 11, we spend more time on positioning and stick checks. We still work on skating skills because it's a different speed required, but that doesn't mean that they already don't possess those skills. És ahogy haladunk előre az életkorba, a felsőbb korosztályokba, ugye ott annyit változik a dolog, hogy több időt töltünk el például már a bonyolultabb dolgokkal, tehát egy helyezkedéssel, egy ütővel való védekezéssel, de amellett megmarad a korcsázásnak a nagyfokú gyakorlása, hát ettől függetlenül, ahogy a piramis is mutatja. Basically, it's just the amount of time that we spend to teach those skills, because obviously we have to teach other skills, other hockey skills.
És ugye itt látni ebbe a idézetbe, mondatba, hogy ugye hogy korán kezdünk valamit, az igazából azt jelenti, hogy a tanításra fordított idő mennyiségéről van szó, igazából ebben jelenik meg, azzal eltöltött idő mennyiségét jelenti ez. And following up with the American development model, there is a different approach here when they teach kids, even when they are still young, about the right attitude, about being fair play, about knowing some things about the rules and respect the opponents and other person involved in the hockey game. Itt a másik megközelítésben, amit ugye az Amerikai Szövetség használ, itt az első lépcsőfok pedig ugye maga a magatartás, a hozzáállás, a tisztelet megtanítása, mielőtt ugye elkezdik tanítani magát a testjátékot. Ez is egy fontos szempont lehet. Lastly, we were talking about where to start from and what do we need to start teaching if we want to get efficient developing of checking skills. Amongst the things we discussed last time, they were like very important to teach skating skills and then learn a little bit about positioning. És ugye az elmúlt alkalommal arról is volt szó, hogy mivel is, hogyan is kezdjük, ugye az első legfontosabb az a korcsázó képességek, készségek fejlesztése, majd ugye itt a helyezkedés, a terelés, az ívben megtámadás. Okay, so right now it's left to talk about the stick checking skills and the body contact itself. Now stick checking is related to positioning and angling. That's why we have to teach positioning and angling, because you cannot use your stick in a proper way unless you get close enough and limit the space and the time of the opponent, of the puck carrier, so you can use effectively your stick. És hogyha tovább megyünk, ugye akkor, hogy ütővel le tudjam szerelni a másikat, meg tudjam szerezni a korongot az ütő segítségével, ahhoz ugye közelebb kell helyezkednem, ahhoz, hogy közelebb tudjak helyezkedni, ahhoz ugye fontos a korcsolyázási képességek, de hogyha közelebb tudok helyezkedni, csak akkor tudom használni az ütőmet. Tehát hiába vagyok megtanítva arra, hogy kell az ütőt helyezkedni, hogyha én az Istenre nem kerülök közelebb a másikhoz, nem vagyok képes hozzá közelebb kerülni. Okay? There are several stick checking skills which we need to go through when we introduce this to the players. Amongst this, there are stick lift, stick press, poke checking, sweep check, and stick tapping. És ugye az ütőt használjuk korongszerzésre, akkor különböző technikák vannak, ugye felemeljük, lenyomjuk, kiszúrunk vele, egy seprő mozdulatot végzünk, megütjük az ütőt. Now, the question here, how much time we spend to teach those things, because it all can be done in a meeting with the players, presenting some video clips like is the one which you are going to see, and then teach them about each of them or present them within a practice, and then let them apply them during one-on-one drills, regular drills. Itt felmerül a kérdés minden edző fel az, hogy igazából mennyi időt is töltünk ennek a tanításával, átbeszélésével, bemutatásával, mert egyébként nem egy bonyolult dolog ugye leültetni a gyerekeket, ezeket elmondani, bemutatni, akár videó segítségével, majd jégen gyakoroltatni, és ugye ez segítséget nyújt abban majd, hogy játék, mérkőzés közben ezeket tudják használni, és nagyon-nagyon nagy jelentősége van, hogy ebből a szempontból is mennyire képzettek a játékosok, mert azt veszük észre, hogy ezzel kevesebbet foglalkoznak az edzők. Okay. So basically, in the field, on the ice, they look like this. First of all, we have here the poke checking, where you hold the stick with one hand, and as the opponent, the puck carrier, gets close to you, or you get close to him by closing the gap, you project the blade of the stick toward the puck and make him lose control. Itt láthatók különböző szituációk, ugye a pályán itt az első az, amikor ugye kiszúrok elfordított ütő tollával, támadom az ellenfél ütőjét, a korongot, amikor olyan távolságba érek, akkor ugye ki tudok szúrni vele. Okay, egy kézbe. The next one is maybe the most common, where you use your stick to lift the opponent's stick and make him lose the contact with the puck so you can take possession.
A második eset, amit talán leggyakrabban fordul elő, az, hogy még közelebb kerülök hozzá, két kézbe tartom az ütőmet, beteszem a másik ütője alá, fölemelem, és így meg tudom szerezni a korongot, el is tudom hozni a korongot. Birtokolni fogom tudni a korongot. Okay. We have the pressing on the opponent's stick and toward the puck. So you can now gain possession by not letting him take that puck. And this is most being used in small spaces in front of the net where he's very busy and he doesn't have time to make any other moves. És a következő az, amikor lenyomjuk az ellenfél ütőjét, ez általában akkor fordul elő, amikor ugye kisebb helyen vagyunk, mondjuk például a kapu előtt védekezünk, és ugye abban az esetben, amikor jön a korong, lenyomom az ütőjét, ugye egyébként, ha állandóan lenyomnám az ütőjét, az akadályozás lenne, úgyhogy fontos ennek megtalálni megfelelő helyét és idejét. Then we have sweep check, where you sweep your stick in a circular motion toward the puck and make the opponent lose the puck. Következő az a seprés, amikor egy ilyen seprő mozdulatot végzünk egy ilyen köríven, és úgy próbáljuk ugye elválasztani az ellenfelet a korongtól. And also there is another stick check which is not very used so often, but still if it's used proper, it can be very effective. As tapping the stick on the opponent's blade. Again, it's not about slashing, it's about tapping your stick to the blade. So most likely when the puck is on the outside of the blade, by tapping the stick, you make him lose control. A következő pedig, amikor ugye megütöm az ellenfél ütőjét, akár az alsó részét, akár az ütőjének a tollát, hogy elpattanjon tőle a korong. There is another stick check which we are not going to talk about today. It's using the stick to get the opponent away from the board so you can play the puck. A következő, amikor ugye a palángnál játszunk, az ellenfelet ugye a palángnál történő párharc megy éppen, az ellenfelet az ütő segítségével egy kicsit el tudom távolítani a palánktól, jobban odaférjek a koronghoz. Erre is bizonyos keretek között használható ugye az ütő. Let's watch together a short video clip in which they are presented all the stick checking skills which were mentioned, but you can also use these motions as a sample for drills you can use during your practices. Nézzük meg ezt a következő videóklipet, ahol szinte majdnem az összes ilyen korongszerzési technikát megmutatja. So now you can see players handling the puck. They have their head up, so they cannot see the puck. Therefore, the stick lift is very effective. Látni ugye, hogy felemelik a másik ütőjét, a korongos épp nem figyel oda, a másik jön, felemeli. And they start stationary, but then while skating slowly. Először ugye álló helyzetben, majd ugye lassú mozgás közben. And now stick press. Put the stick over the blade of the puck carrier and take the puck from him. Different angles, different skating and situations where they can use this skill. Itt ugye lenyomja, leszorítja az ütőt, amikor érkezik a korong. Sweep check. Ez a seprő mozdulatnak egy fajtája, ebből azért van több fajta. Ez egy viszonylag nehéz, azért meg ritkán látott dolog. It's not a most common checking technique. I think it's very effective, especially when back checking. Yeah, it needs a skill. It needs a skill. Yeah, the blade is not straight. It's flat, so you can take the puck under the other stick. Yeah. This is the poke check. So again, you keep the stick with one hand, and as he gets closer,
you project the stick into the blade, into the puck of the carrier. Ez amikor ugye kiszúr az ütővel, látható volt, hogy elfordította az ütőtollát. And here is a skill which we have to pay attention, because if it's not done proper, it can be interpreted as a slashing. So again, when the puck is on the other side of the blade, you can project your stick into the blade of the opponent, És not ugye itt, hogyha higher. a külső oldalon van az ütő tollának korong az ellenfélnek, akkor ugye egy jól ütemezett ütő mozdulattal ugye el is üthetjük a korongot, vagy akár csak ugye egymagában az ütő mozdulattal, mindegy is, hogy hol van a korong. Erre figyelni kell, ugye vagy az ütőtollát, vagy tényleg az ütőnek az alsó részét találjuk el. And it's very important now to remember that stick checking skills are part of checking, so they are meant to gain possession, and therefore, even in the explanation, all the movement are meant to go toward the puck, and therefore the stick should be on the ice all the time. És ugye ezek az ütővel való korongszerzések, ezek mind ilyen védekezési, a szerelési technikáknak egy fajtája. Itt ugye a korongot támadjuk, a lényeg azon, hogy a korongot, az ütőt támadjuk, és a korongot próbáljuk megszerezni, vagy legalábbis eltávolítani az ellenféltől. Now, body contact, it should be, it has to result from a movement from the forward, from the puck carrier towards the defender. So if you go against him, it might be considered a body check. But if you go and by skating skills, you insert yourself between the puck and the body of the puck carrier, that's a body contact. És itt a testjáték, ami még ugye nem a body check, nem az ütközés, hanem ez a testjáték, amikor ugye mondjuk két test megy egymással egy irányba, egyenesen előre, és abból adódik ugye ez a testi kontaktus, tehát mondjuk sodrom a másikat, ellentartok a másiknak, de ugye egy irányú megyünk, az ütközésnél van, hogy egy ellentétes irányú mozgások találkoznak, az a body check, ez a body contact. Okay. So the most common is the body block here, and we have seen a very relevant video in the last presentation where you pivot when pushing the puck carrier toward the boards. You pivot and then you put your body between him and the puck. The puck is loose, so it can be reached by yourself or by your teammates, but you actually stop him with your shoulder to the chest. Itt ugye az egyik, ugye a Mánisznak, hogy mellé fordulunk a másiknak egy félfordulattal, tehát a kép nem pontosan azt mutatja, de ugye odaszorítom a másikat, nem ütközök vele konkrétan, hanem odaszorítom, oda vezetem a palánkhoz, és utána odaszorítom. The other body contact skill might be considered this rub out, and this is happening when you're angling and you push your opponent toward the boards, and then being on the same level of skating with him, you try to slowly push him toward the boards and slide your body in front of him, so now you can have the puck. Az elsőn oda szorítottam teljesen a palánkhoz, a másodiknál ugye, amikor egy irányba megyünk, oda sodrom, a másikat váll a válnak feszül, és egy irányba megyünk, és sodrom neki a palánknak. Now, as you can see in both situations here, this results from the movement of the opponent, which tried to get in front of you. Same thing here, you just insert yourself, but he's going to move and try to get over you. És mind a két példánál ugye fontos az, hogy az ellenfél, a támadó próbál rajta túljutni, próbál ebből a helyzetből ugye kiszabadulni, akár szembe, vagy akár egy irányba vagytok. Úgyhogy ez ellen is tenni kell. Again, it's very important that your stick is always on the ice, because remember, we have to get the possession of the puck, not necessarily hit and injure the player. És nagyon fontos szabály, hogy a testjátéknál, hogy az ütőtolla mindig len kell legyen a jégen, és ezek a technikák végrehajtása csak úgy szabályos, hogyha az ütőtolla len van a jégen. Még ha ezt nem is mindig látjuk ugye meccseken, akár felnőtt meccseken. And here are some key teaching points, because everything we do, it's good to have this philosophy of following teaching points, which we consider very relevant in learning.
Here are some teaching points. Itt van pár olyan fontos tanítási kulcspont, amire fontos kitérni akkor, amikor ezzel foglalkozok. First of all, we have to reinforce angling and positioning because this is actually body contact results on having a good angling and positioning to limit the space and to allow you to get closer so you can use your body. Az első és legfontosabb, mert sokat beszéltünk róla, az, hogy a terelés, az íven megtámadáshoz kell ugye a helyezkedésnek a fejlesztése, az, hogy jól tudjon helyezkedni, jól tudjon időzíteni. So basically every drill which we design to address defensive side or angling or closing the gap, it might result in a body contact if it should be done properly. Ez minden olyan gyakorlatban megjelenik, ahol ugye a távolságot kell jobban zárni, vagy távolságot kell jobban ugye felmérni a támadó és a védő között, vagy a távolságot zárni akár oldalirányba, ugye azt mikor, hogyan teszem, úgyhogy ezek elég nehéz dolgok, ugye sokat kell gyakoroltatni. In order to be very effective doing the angling and other positioning skills, we need to skate proper. We need to enhance everything which is required in terms of skating skills. Ehhez ugye nagyon-nagyon fontos része kell legyen a megfelelő korcsolyázási technikának, hogy megfelelően tudjon korcsolyázni. And here is a slide which was presented there. All these skills, they should be worked with or within your drills on regular basis. We're talking about stop, starts, backward stop, backward starts, striding, working with the edge, pivots, transition skating, backward skating. És itt ugye ezen a kis szlájdon látni, amiről múltkor beszéltünk, hogy mik ezek azok a technikai elemek, ugye egy rajtolás, az élgyakorlatok, a hátrafele rajt, a hátrafele fékezés például nagyon fontos részei. And there are two more things which we are going to talk into more details. We are talking about control and contain and having a good posture, a good ready position. És a következő fontos dolog, hogy tudom irányítani az ellenfelet, hogy tudom magam előtt tartani az ellenfelet, és az, hogy kényszeríti helyzetben. Sorry. Okay. Obviously, when you talk about control skating, we have the whole ice in front of us. Under 12 kids, they play full ice. So sometimes you cannot be very aggressive because you're not close enough, your gap is not good enough, and the player with the puck has a lot of space in front of him. Therefore, sometimes your defensive side is the main focus here until you get a better position. So control skating becomes very, very important in terms of being effective in checking. Nagyon-nagyon fontos része ez a sok dolgok közül az egyik az, hogy mindig a védekező oldalon tudjak maradni, ehhez fontos hogy a korcsolyázási elemek, maga a helyezkedés, és az, hogy mindig a védekező oldalon tudjak maradni. Ugye védőként ne boruljon fel ez a sorrend, mert akkor szabadon mehet a támadó a saját kapun fele. So here is a sample of what means to keep your defensive side and contain. Contain the opponent of not getting too close to the net, of not getting a good shot, and wait for the best moment to use your stick checking or body contact skills. A videó ugye bemutatja, hogy hogyan is kell az ellenfelet magam előtt tartani, hogyan tudok a védekező oldalon maradni, hogy tudom az ütőt erre használni mondjuk. Mi az a pillanat, amikor ugye meg tudom támadni, vagy mi az, amikor maradnom kell. So you can see here the defensive player is maintaining the gap and his defensive side. He doesn't skate that much. He's not very aggressive unless he can use his stick. Like we can see now, poke check. Látni ugye, hogy próbál a védekező oldalon maradni, használja az ütőt, ugye korongszerzésre, kiszúr, seper, odaüt, nem túl sokat korizik, és a végén ugye megszerzi a korongot, vagy legalábbis megzavarja az ellenfelet. And in terms of the ready position, because playing defense is like mirroring
the opponent, the puck carrier, you have to be very quick in reaction so you can change directions accordingly. If you don't do that very quick, then you are going to probably lose your defensive side. So therefore, your body should be in a very wide position. The knees should be bent and the body should be lean up toward in front. So now you're ready to react on whatever the puck carrier is doing. És van ez a készhelyzet, ez a készenléti helyzet, a védekező alaphelyzet, mondjuk, amit ugye végig meg kell tudni tartani, egy viszonylag széles terpesz, térdek hajlítva, törzs előre dönt, könyökök akár ugye behajlítva, fej fönt. Okay. This is the position we were talking about. Mit látható a videón? Wide stance, bent knees, body lean toward front. Látni ugye tért hajlítva, széles terpesz, törzs előre dönt. Active stick. Ütőt jó szépen aktíva használja. Quick feet so you can maintain your defensive position. Nagyon gyorsan mozognak a lábak, a védekezés alapfeltétel, hogy gyors láb legyen tényleg. És látjátok, próbálja maga előtt tartani az ellenfele. Again, the gap should be one stick and a half away, so you can still use the stick checking skills, but don't lose defensive side against the puck carrier. Az a jó, hogyha egy másfél ütőnyi távolságra van közted, ugye ezt meg tudod tartani. Okay, now following up back to the American development model, which I think they have a very, very good program in promoting and teaching checking skills. The progression which they recommend is, again, we should start early. We should start teaching and developing skills of skating, positioning and angling, stick checking, and body contact since they are age 10 and below. És ugye megint az Amerikai Szövetségnek az ajánlása ebbe az oktatási folyamatban, mikor, hogyan, mivel kezdjük U10-be, ugye, tehát itt látjátok, meg ezt fogom mondani, ugye, hogy mivel is érdemes és hogyan kezdeni. Soon as the kids are ready to play full ice, that will be age 12. So before age 12, start teaching a little bit about what means body check. And when I talk about body check, I'm going to go back to this in the next slide. We're talking about how to hit in a proper way, but also how to receive checks to be safe and avoid injuries. Itt az U10-ben ugye fontos a korcsázás, a helyezkedés, a terelés, az ütővel való szerelés, ugye a testjáték, ez a body contact, ezt úgy nehéz magyarul megfogalmazni, de mondjuk ez testjáték, amikor ugye egy irányba megyünk, ellentartunk a másiknak, nem ütközünk igazából, tehát nincs ellentétes irányú mozdulat. És ugye ahogy U12-be, U14-be öregszenek bele a gyerekek, úgy fokozatosan jelenik meg ugye az a body check, amikor már ugye ütköznek. Ugye hivatalosan U14-ben szabályos ez már. Okay. So what we need to understand, this is a long process of learning. So it's not going to happen at the age 12. We start and introduce, and the process is continuous. It will last up all the juniorship up to under 18. És ugye nagyon fontos tudni, hogy ez egy hosszú tanítási folyamat, hosszú oktatási folyamat, U12-ben kezdjük el kell kezdeni, be kell mutatni, miről is szól, U14-ben, U18-ban is még nagyon-nagyon sokat kell foglalkozni vele az évek során. By the age 14, 16 and 18, the players will get different physical outfit. They are going to get stronger. Therefore, the checking and especially the body checking will get new coordinates. By this time, they have to have proper learning about the process itself and about the rules and attitude. És nagyon fontos későbbiekben, 14, de a 16-ban, 18-ban leginkább, amikor már nagyobbak, erősebbek lesznek a játékosok, akkor is ugyanolyan nagy hangsúlyt fektetni ennek a fejlesztésére, képzésére, mert egy nagyon-nagyon fontos része a játéknak.
So that leads us to the idea of teaching checking, like how to make a checking, a proper checking, but also to keep yourself safe. And here are some tips for you when you teach. First of all, the player should have all the time a split vision developed in order to see around what's going on and see where the pressure comes from and be able to avoid the pressure. So head up all the time. És nagyon fontos amellett, hogy ugye megtanítjuk őket hát ütközni, a testjáték ugye hogy megy, amellett fontos az, hogy támadom meg az ellenfelet, és hogy tudom magamat is megvédeni ezekben a helyzetekben. Keep a wide stance, bend your knees, and lean your body toward up front, as we could see in the video presented before. Ugye fontos az, amit a videóban is láttunk, hogy széles alapállás fent a fejtörzs, ugye előredől. If the players learn how to stay tighter to the boards, they can use their hands or arms as a cushion, so they can use the boards to absorb any hit, so they can be safe and protect themselves. If they are away from the board, like 1 or 2 meters from the board, a very easy checking might result in a bad injury, as they are going to crash toward the boards. Ugye fontos annak is tudatában lenni és elmagyarázni a gyerekeknek, hogyha érkezik egy ütközés, és hogyha például közel vannak a palánkhoz, akkor ne álljanak már egy fél méterre, 1 méterre tőle, hanem próbáljanak ugye neki simulni a palánknak, úgy fogadni az ütközést, mert hogyha ugye kap egy ütközést, fél méterre állok a palánkt, akkor még a palánk is fog adni egyet, sokkal nagyobb lesz az ütközés, sérülés lehet belőle, úgyhogy erre is külön ki lehet térni az edzések során. Awareness is part of you seeing around and be prepared. So sometimes, especially when you don't play and face the game, you have to pick up one puck from the board. A good habit is to always see behind you. That's a shoulder check when picking up the puck, and give you a lot of good information regarding is there any pressure, where the pressure comes from, and lead you to the open ice so you can gain space to play that puck. És nagyon fontos, ugye a testjátékban az ütközések terén mindig tudatosak legyünk, mindig tudjuk azt, hogy honnan érkezhet az ütközés. Hogyha érkezik egy ütközés, azt próbáljam, vagy ha én adok, akkor azt ugye próbáljam meg vállal adni. Úgyhogy ez mindig nagyon fontos, hogy tudja az ember, hogy hol van, mikor, legyen fölkészülve mindig. És próbáljuk Last thing is, okay. Last thing, we have to teach the players to avoid facing the board with the chest, or even worse, to be with the back toward the boards, because every checking in this position might result in bad injury. So whenever you are about to get a check, being close to the boards, turn your body so the shoulders will hit first, and with the board absorbing the hit, you avoid injuries. És nagyon fontos ugye, hogy mindig úgy helyezkedjünk, hogy a vállunkkal kapjuk az ütközést, vagy ami ütközünk, akkor vállal ütközzünk, és semmiképp sem a mellkassal, semmiképp sem úgy forduljunk, hogy mondjuk a hátunk kapja az ütközést, hogy odaérkezzen az ütközés. All this information here should be transferred gradually within your practices during your one-on-one drills or small area games. Piece by piece, don't skip steps until they learn and they actually practically do it in their drills. És ugye ez az edzések során mindegyik ilyen gyakorlatban, ahol párharc van, 1-1 elleni játékok vannak, ezek megjelennek, úgyhogy ezeket fogja tudni gyakorolni, nektek fel kell tudni hívni mindig a figyelmet, hogy mire figyeljenek, úgyhogy erre tényleg érdemes fókuszálni, hangsúlyt helyezni. Last thing, but the most important things, you have to teach fair play and respect. Teach what means what the consequences are if they send a bad hit and injure one of the teammates or the opponents. És ugye végül, de nem utolsó sorban nagyon fontos, hogy ugye sportszerűségre és tiszteletre tanítsátok a játékosokat, azt, hogy ne legyenek rossz ütközések, ne legyenek rossz indulatú ütközések, hanem az ütközés ugye egy része legyen a játéknak, vagy a testjáték része legyen a játéknak.
So how you teach fair play and respect. It's about what you tell the kids, but now I go back to the American developed model, and when you teach about attitude and what is fair and what's according to the rules, make sure the players know about the rules and teach the following rules to protect the children. Hogy tudunk hozzáállás, hogy tudjuk a sportszerűséget és a tiszteletet megtanítani. Az első legfontosabb, hogy tudják a szabályokat el kell nekik magyarázni, ezt, hogy szabályosan hogy lehet ezeket a dolgokat kivitelezni. So we are talking now about teaching the players about these actions which will be considered as penalties, and they are going to be penalized accordingly. Some of them are very, very dangerous, like boarding, charging, checking from behind, butt ending. All these are against the rules and are against the code of attitude and ethics. Ugye magukból az ütközésekből nagyon csúnya dolgok születhetnek, főleg, hogyha szabálytalanságra törekszik a másik játékos, előfordulhat, ugye vétlen vagy tényleg akaratlagos is lehet sajnos ez az ütközés. Ugye itt van egy pár felsorol, ami elég csúnya dolgokat is eredményezhet, egy szabálytalan, egy túlzott keménység, egy botvéggel szúrás, ütés, bármi. So the message is teach the players within your practices about this, and don't let them find out during the official games from the referees. Tehát ne a bíró tanítsa meg mérkőzésen, hanem ti edzésen fordítsatok arra időt, hogy igenis meséljétek el a szabályokat, ne a mérkőzésen tanulja meg. Tényleg nagyon ritka az, hogy edzők ezzel foglalkozzanak, és akkor csodálkoznak, hogy megint kiállítottak minket, meg hogy milyen hülye ez a bíró, nem ért hozzá. Közben nekünk kellene sokkal tudatosabbá tenni a játékosokat, megtanítani nekik, hogy mi is az a szabályos, kemény testjáték. Just to wrap up this, the checking itself, it's about skating skills, it's about teaching positioning skills, it's about using your stick in a proper way, and it's about using your body to gain possession of the puck. Gyorsan összefoglalva, ugye miről szól ez a testjáték, nagyon fontos hozzá a korcsázás, az, hogy az ütőt hogy használom, és természetesen az, hogy a testem hogy használom ezekben a szituációkban. Okay. I've been watching lately some tournaments with the under-12, and most of the games were fair, but they were to the limit. So the players, they play body contact. There is no doubt about it. It's very important how you sell it to the player, the amount of time that you spend on teaching the right things at the right moment. Therefore, they are going to have a sustainable learning and use those skills to play a nice hockey game. Ugye nézett mostanában is U12-es meccseket, tényleg is nagyon a határon mozgott az, hogy mi volt az a megengedett testjáték még ezeken a mérkőzéseken. Nagyon jó, kemény csatákat látott, de tényleg ott a határon mozgott. Okay, my presentation it's done, Ishti. If we have any questions, we still have time.